a legendárneho Maximu 1910. Nemecká strana najprv odpovedá kanónmi IG-18 a PAK 35-36 a následne sa zapojí aj gulomet MG-42 spolu s mínometom GRV-34. A Vörös Hadsereg katonái elkezdik elfoglalni pozícióikat és készítik a VZ-42-es csapajár vontató járművel beontatott ágyút, mellyel a gyalogság támadását támogatják. A rövid ágyúzás után előre helyezkednek a DP-27-28-as golyószórók és a legendás orosz Maxima 1910-es géppuskák. A német oldal először egy IG-18-as rövidcsövű és egy PAK 35-36-os hosszúcsövű löveggel válaszol, majd bekapcsolódik a MG-42-es golyószóró a GRV-34-es aknavetővel együtt. Takže sledujeme obsadzovanie pozícií, kedy vojaci Červenej armády začínajú obsadzovať naše mesto. Igazi osztrák vissza. Különösen mindent össze. Jaj, fel van készülve, érdekes. És ott volna repülő, hogy Antarktikát fölöttünk, mi? Én tudom.